Ez nem fair, horészpajtás. Ez nem igazságos. A nőt csak próbára bocsátják, és szabadon járkálhat. Mi meg itt rohadunk el a cellában. Kifelé, gazfickók, valaki letette magukért az óvadékot. Biztos anyu jött el értünk. Engem nem állhatott. Biztos apa volt. Téged apa se bírt. Jasper, Horace! Ideje befejezni a munkát. Jaj, ne! Megint ő! Mindig ráfaragunk, ha neki dolgozunk. Ha tényleg megint munkát akar adni, ezúttal nem hagyjuk átvágni magunkat. Pont úgy festesz, mint anyánk. Kuss legyen, öcsi! Úgyis elegem van ebből a hacukából. Leveszem! Figyelem, közeleg! Jaj! Rajta, nyomás, indulj! Jó napot, szépségem! Segíthetek valami? Hello, Sivi! Tehetek valamit önért? A szép, gyönyörű kislánykáért? Hogy ne tehetném, te kis bohókás fiú? Ide adhatnád Szépen az autódat! Mindegyik idebent van, komám! Rajta, lássunk hozzá! Vajon mi történhetett? Áú! Mi történik itt? Dandy kutyanapogós! Ez bejött, Jasper! Mint az álom, horészkomám, mint az álom! Hé! Tudhattam volna, hogy ti vagytok azok gazemberek. Azonnal engedjétek el a kutyusokat, különben kiverem belőletek az ostobaságot. Nézze, asszonyom, magát nem akarjuk bántani, úgyhogy... Nyugalom! Nyugalom! Ez a nő nem őrült! Jól van, legyen hát! Elegem volt ebből! Jaj, ne! Ez az! Most majd nem fog itt nekünk akadékoskodni! Jasper, Mi van? nem mehetnénk inkább vissza a börtönbe?